Mi a keresztény kultúrából nőttünk ki, különbséget teszünk az ember és a tettei között. Mi sohasem gyűlöltünk, és nem is fogunk gyűlölni senkit. Épp ellenkezőleg, mi továbbra is hiszünk a szeretet és az összefogás erejében. 2015 Orbán Viktor radikalizálódásában azért mégiscsak egy fontos időpont. A mi közösségünk nem akar bevándorlókat látni Magyarországon. Nagyon sok szempontból korszakhatár 2015 és a menekültügy is. Hogyha most nem leszünk elég férfiasak és felelősségteljesek, akkor 10 év múlva nem fogunk ráismerni erre az országra. Az, ami sajátos az Orbánban, az nem a menekültellenességnek a tartalma, hanem az a fajta kitartás és magabiztosság és ambíció, hogy mindent erre a témára tesz fel, mindent ennek a témának rendel alá, és aztán ez alá bepakolhatja azt is, hogyha egy politikai pártra támad, egy civil szervezetre támad, európai politikusra támad rá, tehát ez alá berendezhető tulajdonképpen a teljes filozófiája és gyakorlata a NER-nek. Emberjogi harcosok falkái éreznek leküzdhetetlen vágyat, hogy kioktassanak és megvádoljanak bennünket. Állítólag kirekesztők és ellenségesek vagyunk. Egy autoriter rendszer azért alapvetően nem tud nem kirekesztő lenni, nem tud nem olyan lenni, amely valamilyen ellenségkép felmutatásával indokolja meg a saját belső használatú, elnyomó intézkedéseit. A migránsoknak meg kell érteniük, hogy itt úgysem jöhetnek át. Ha kell, megkeresik, megtalálják, elfogják, és határozottan ki is tessékelik őket Magyarországról. Egytől egyig. Nincs kivétel. Abban a helyzetben ennek az egész magyar társadalom áldozata volt. Az is, aki befogadóan nyitottan állt azokhoz az emberekhez, akik keresztezték ezt az országot, és azok is, akik viszont az ő szempontjukból féltették ezt az országot, és féltették a közösségüket. Lehetett volna ezt teljesen másképp csinálni. Lehetett volna úgy is másképp csinálni, hogy az emberek ne féljenek, hanem inkább megnyugodjanak. Nem lehet úgy a világot nézni, hogy mindig kiveszünk belőle a humánumot, vagy a morális kérdéseket, mert ha mindent ebben a hozis-visz dikotómiában nézzük, akkor idő után elfogyunk benne. ...2014-ben még messze nem tartott ott az Orbán rezsim fejlődése, mint ahol 2025-ben látjuk. Alapvetően a demokratikus intézményrendszer átalakítása zajlott le az első ciklusban. Azt lehet mondani, hogy az az illiberális fejlődési út, amelyet 2014 nyarán Orbán Viktor maga ismert el, hogy ezen az úton indult el Magyarország, az 14-re már elég jól látszott. 2014-ben 3 választást is tartottak Magyarországon. Volt egy országgyűlési választás, azt követően nem sokkal egy európai parlamenti, és ősszel egy önkormányzati választás, és hát mindegyiket a Fidesz nyerte meg. Ezt nagyon nehéz volt nem úgy értelmezni, vagy úgy is értelmezni, hogy tulajdonképpen ezzel nyert legitimitást az Orbán rendszer. A 2014-es választási sikerek után talán némileg váratlan módon a Fidesz válságba került. A legtöbb számítás szerint valahol 600 000 és 900 000 szavazó közötti szavazatveszteséget szenvedett el a Fidesz. Több botrány is volt, amely ehhez hozzájárult.
a pénzünket! Ön szerint ki áll a hátbatámadás mögött? Orbán Viktor áll a hátbatámadás mögött. Ez így elég önnek, vagy mi? Hát mondjon már rá, és csak egy jelzőt mondjon már rá, legyen kedves. Figyelj, ne arra... Ugye Bajer Zsoltra azt mondta, hogy geci, Orbán Viktor is mondja már valamit. Az is geci. Hogy ez nem egy veszélytelen történet, azt jól jelzi, hogy rövid idő alatt 3 időközi választást veszített a Fidesz, és ennek köszönhetően 3 évre elvesztette a 2/3 többségét a parlamentben. Kormányváltó hangulat is van Magyarországon, és végre van a Jobbik részéről kormányváltó erő is. Látható volt ugye a népszerűségén a Fidesznek, hogy ha nem változtat azon, amit csinál, ha csak kormányoz, akkor felnőhet egyébként mellette egy kifejezetten erős szélsőjobboldali párt. És hát a Fidesz ebből következően nagyon tudatosan igyekezett olyan témákat keresni, amelyek arra lehettek alkalmasak, hogy ezt a tőlük is jobbra álló szavazótáborba való támogatói elszivárgást megfékezik. Akkor dobtak be olyan ügyeket, mint például a halálbüntetés kérdése. Előkerült az a kísérlet, hogy esetleg drogtesztet kellene bevezetni újságírókkal, egyéb közéleti szereplőkkel, sőt, gyerekekkel kapcsolatban is. Gyakran csinálja ezt a NER, hogy bedob valamit, kipróbálja, hogy reagálnak erre az emberek, érdekesen megméri, keresték az ellenséget, meg keresték a témát. Menjünk 2015 elejére. 12 halálos áldozata van a párizsi vérengzésnek. A Charlie Hebdo című francia újság szerkesztőségét támadták meg maszkos fegyveresek. Szemtanúk szerint a támadók iszlamisták voltak, a lap ugyanis évek óta közöl karikatúrákat muszlim radikálisokról és Mohamed prófétáról. A szerkesztőségben egy testvérpár, Sherif és Said Kouachi ölt. A 34 és 32 éves férfiak Algériából származnak, de már Párizsban árván nőttek fel. A radikális iszlám felé csak nemrég fordultak. Ennek kapcsán volt egy nagy, többmilliós békemenet Párizsban, amin megjelent Orbán Viktor is. Orbán tulajdonképpen az európai kormányfők közül is elsőként kezd el kifejezetten arról beszélni, hogy ez egy ilyen migrációs ügy, és ezzel kapcsolatos volt a terrortámadás, és ez ügyben kellene valamilyen lépéseket tenni. A gazdasági bevándorlás rossz dolog Európában, nem szabad úgy tekinteni rá, mintha annak bármi haszna is lenne, mert csak bajt és veszedelmet hoz az európai emberre. Ezért a bevándorlást meg kell állítani. Ez a magyar álláspont. Ekkoriban az év elején koszovói határátlépők jelentek meg a magyar határon is. Közben azt a lakosság kevésbé látta, hogy ugye egyre durvább számok kerültek elő a menekültügyi, meg az idegenrendészeti munka során is, és hát így a rendőrségen keresztül is lehetett azt látni, hallani, hogy egyre nagyobb a mozgás a határon is. Nagyon jelentős emelkedés volt. 2015 elejéig ezek döntően koszovóiak voltak. A 7 éve független koszovóiak 18%-a mély szegénységben, napi kevesebb, mint 1 euróból él. A munkaképes felnőttek csupán negyede dolgozik, a nyomorból Németországba tartanak. A fő narratíva, ami összefogja a Fidesz munkásságát, a Fidesz egyéb narratíváit, az az, hogy megvédlek titeket. Tehát, hogyha fölmerül az európai politikai napirenden egy olyan kérdés, mint például a Charlie Hebdo-s eset, tehát terrorizmushoz lehet kötni a bevándorlás ügyét, az nyilván egy olyan magas labda, amelyet akkor, amikor a Fidesz éppen azzal kísérletezett, hogy mivel tudja megállítani a zuhanást, azzal tennie kellett egy kísérletet. Ha általánosságban válaszolok arra a kérdésre, hogy bevándorlás és terrorizmus között van-e összefüggés, akkor azt tudom mondani, hogy ha ma megnézzük Nyugat-Európában azokat a terrorcselekményeket, amelyre sor került, akkor az a válasz, hogy igen. Az albán többség lakta Koszovóból, tömegek indultak az év elején nyugatra, a biztosabb élet reményében, csak hogy nem fogadják őket szívesen. Nyugaton attól félnek, hogy a bevándorlás egyre nagyobb feszültséget, anyagi terhet és bűnügyi kockázatot jelent. Ha Magyarország nem szigorít az eljárásokon, akkor valóságos menekülttáborrá válhat. Rogán Antal azt mondta, szigorítani kell az idegenrendészeti szabályokon, amelyre egy nemzeti konzultáció adhat felhatalmazást. Először is a Magyarországra érkező illegális bevándorlókat menekült kérelemtől függetlenül
idegenrendészeti őrizetbe lehessen venni. És amennyiben idegenrendészeti őrizetbe vettük, mindaddig ellenőrzés alatt kell tartani, amíg egyébként be nem bizonyosodik róla, hogy jogosult a menekült státuszra vagy nem, és ha nem jogosult, akkor viszont haladéktalanul az ország területéről ki kell toloncolni. 2015 első felében megjelentek azok a későbbi elemek, amik aztán elég hosszan végig napirenden voltak. Tehát a migrációt nem is lehet másképp értelmezni ebben a világban, mint hogy ez egy biztonsági kockázat. Mindenképp veszélyként próbálták képileg is megjeleníteni a menekülteket. Hát ami nagyon jellemző kép volt, az a letartóztatás, tehát körülbelül olyan képek voltak, mint a bűnözőkről készült elfogás képei. A belépőket vegyük őrizetbe, erős álláspont, hogy tartsa őket folyamatosan ellenőrzés alatt, vagyis fogva, és hogy amint lehet, vagyis azonnal toloncoljuk ki őket. Ha erre kapok egy főhatalmazást a magyaroktól, ami valóban eltér az európai menekültpolitikához, akkor ennek én érvényt tudok szerezni Brüsszelbe. Ami korábban bevándorlással kapcsolatban a politikusok mellett legfőképp olyan civil szervezetek vagy kutatók szólaltak meg, akik ezzel a kérdéssel évtizedek óta, vagy legalább évtizede foglalkoznak. Egészen egyértelmű volt, hogy új szereplők jelennek meg. Biztonságpolitikai szakemberek, terrorizmus szakértők, rendvédelmi szakemberek azok, akik beszélőfejként megjelennek ebben a témában, és más szóhasználattal, más szakértők, más tematikában beszélnek a bevándorlókról, mint mondjuk egy egyébként humanitárius, vagy befogadó, vagy kifejezetten mondjuk a bevándorlókat igénylő ország tenni. Mondom magyarul, ez egy szörnyű nehéz dilemma, mert ezek a menekültek politikailag Európa számára nem szükségesek. Nyugat-Európa megtelt, és az átlag nyugat-európai honpolgárnak elege van a bevándorlókból. Menekültválság volt az a pillanat, amikor teljesen világossá vált, hogy mi az irány. Az unióba ömlő bevándorlók, amellett, hogy hatalmas pénzeket emésztenek fel, komoly problémákat okoznak a tagországok társadalmában is. Például menekült táborok környékén megnőhetnek azok a vagyon elleni vagy kábítószerrel visszaélésre utaló bűncselekmények, amelyek kimondottan összeköthetőek a bevándorlókkal, menekültekkel. Nagyon sokan ugye az Európában, az európai kultúrában szokásos higiéniai vagy köztisztasági mércét azt nem tartják be. Ki tudja, milyen egészségügyi állapotban érkeznek ide, gondoljon az ebola járványra egyébként. Örülne bárki annak, hogyha megy az iskolából haza gyermeke, és a buszon mondjuk körbeállja 6 fekete afrikai, és elég fenyegető mozdulatokkal, hanghordozással, az illető szegény gyerek még nem is ért, hogy mit mondanak. Megtehette volna a Fidesz, hogy azt mondja, hogy valamilyen értelemben segítségre szorulnak, valamilyen értelemben kiszolgáltatottak, használhatott volna olyan pozitív érzelmi kifejezéseket, amik ezt az egész narratívát teljesen más irányba tolták volna. De kezdettől fogva a szóhasználatban, a képi világban egy nagyon negatív, nagyon sötét, dehumanizáló narratíva épült fel. Tavaszán eltűntek a koszovóiak. És akkor jött ez, hogy elkezdtek egyre nagyobb számban érkezni. Egyébként nem csak szírek, valójában ez egy nagyon vegyes menekült hullám volt, rengeteg afgánnal, rengeteg irakival. Ez a geopolitikai válság, ami a menekült válság mögött is áll, az azért alapjában az iraki háborúval kezdődik. Az iraki háború egy óriási geopolitikai tévedés, tulajdonképpen bizonyos szempontból eredménytelen, abban viszont eredményes volt, hogy egy rendkívül nagy térségnek a viszonylag finom belső egyensúlyait teljesen fölborította, illetve hogy az afganisztáni beavatkozás, ami szintén teljesen értelmetlenül, céltalanul 20 évig zajlott, és egyre több ember számára mutatta meg azt, hogy itt stabil körülmények nem lesznek, és innentől ez el kell indulni. És ezt ugye tetézi az arab tavasz, amiben különben a líbiai bombázás volt talán a legnagyobb hiba,
mert az végképp destabilizálta az észak-afrikai térséget is. Tulajdonképpen borítékolható volt már a számok alapján is, hogy nagyon komoly kihívás elé kell nézni. De ez kevés ez a magyarázat, mert a geopolitikához hozzátartozik egy társadalomtörténeti folyamat is, hogy mindez az időszak egy óriási kísérlet, egy globális piac megépítésére, amiben benne volt a globális munkaerőpiac megépítése is. Ez mindez így együttesen tolta fölfelé a számokat. Miközben ugye arról beszéltek, hogy soha nem látott válság fenyegeti Magyarországot, az első fél évben mondjuk ilyen határvédelmi kérdésekre, vagy rendészeti kérdésekre, vagy menekültügyi kérdésekre még egyáltalán nem voltak elcsoportosítva plusz eszközök, tehát a kommunikációhoz hamarabb fordult rá a bevándorlás kérdésére, mint maga a kormányzás, vagy maga a cselekvés. A kormány napirendre vette, megtárgyalta, és támogatja a Fidesz frakció azon kezdeményezését, hogy a megélhetési, a gazdasági bevándorlás ügyében nemzeti konzultáció induljon. A konzultáció 1 milliárd forintba kerül. Orbán Viktor miniszterelnök azt mondta, nem csak az őrizetbevételről és kitoloncolásról kérdezik majd az embereket, hanem arról is, hogy dolgozzanak-e szerintük a menekültek. A határainkat meg kell védeni, tehát Európa határait meg kell védeni. Nem lehetünk olyanok, mint egy lukas sajt, kibejárkálnak a határainkon. Irányított kérdések voltak, és megfogalmazódtak ezek a fogalmak, hogy megélhetési bevándorló. A másik narratív elem az a nemzeti szuverenitás, már ekkor megjelenik. Tehát az, hogy itt Brüsszellel szembe, nem az Európai Unióval, Brüsszellel állunk szembe. Ráadásul sok milliárdos kampányokat lehet felépíteni, tehát az a gépezet, ami szippantja magába a közpénzt a Fidesz média működtetésével, az alig várja, hogy újabb nemzeti konzultáció induljon be. Abból a szempontból nagyon hatékony, hogy egy jó hosszú időn keresztül tematizál, nagyon hosszú időn keresztül nem másról beszélünk, hanem arról, hogy a Fidesz számára a nemzeti konzultációban mi a fontos téma. 2015 nyarára néhány hónap után látszott, hogy a kommunikációs üzenetek működnek, és hogy nem csak megállt a támogatottság csökkenése a Fidesz szempontjából, hanem növekedésnek is indult. És innentől kezdve gyakorlatilag mindent egy lapra tett fel az Orbán kormány. Az első nagyon látványos közpolitikai intézkedés a kerítés felhúzása volt. Egy 175 kilométeres határszakaszról beszélünk, amelynek fizikai lezárása egy 4 méter magas kerítéssel tud megtörténni. A kerítés azt hiszem arról adott leckét mindannyiunknak, hogy mennyire fontosak a fizikailag is megmutatható jelképek a politikában, és hogy milyen elképesztő érzelmi erővel bír ez. Tehát ez az Orbáni politikának abból a szempontból egy ilyen csúcsterméke, hogy valami végső, ilyen emblematikus módon megragadni azt, amit üzenni szeretnék. Ezt nem Orbán Viktor találta ki, hanem Toroczkai László. És ugye akkor ő volt Ásatalomnak a polgármestere, ugye Ásatalom az a déli határtól van egy pár kilométerre, meglátta Orbán ebben a lehetőséget, és gyorsan elvette tőlük. Ezzel önmagában, hogy egy kerítést felhúznak, sem jogi és emberi szempontból sincsen semmilyen probléma. A vita az az volt, hogy önmagában egy fémkerítés megoldja azt, amit a kormány igazából problémaként prezentált. És ez pedig az, hogy ide emberek érkeznek. Nem az, hogy a mezőn átérkeznek, hanem hogy eleve érkeznek. És erre azt mondta akkor a legtöbb szakember, hogy ezt nem oldja meg. És eltelt 10 év, és azt kell, hogy mondjuk, hogy látjuk, hogy ez valóban nem oldja meg. Mert sok kérdés felmerült, a kormány semmilyen módon nem reagált ezekre, egyszerűen fogta és megépítette, úgy, ahogy azt ő helyesnek és jónak gondolta. Etapa
...2015 nyarán a H3 budapesti fejpályaudvar vált a Magyarországra érkező menekülteknek egy ilyen elosztó központjává. Az állam tulajdonképpen semmilyen segítséget, sem információt, sem koordinációt nem nyújtott a menekülteknek, és akkor először az első időszakban ugye itt léptek be ezek a segítő közösségek, hogy ezeket az alapfeladatokat ellássák. Emberek tízezrei fővárosban és vidéken, megyeszékhelyeken és kistelepüléseken részt vettek a segítésben, tehát az emberek egy csomószor egyébként kifejezetten a humanitárius, meg az együttérző válaszokat, meg a megoldásokat választották. Abban a pár hónapban, amikor tényleges láthatósága volt ennek, amikor interakciók voltak, akkor alább hagyott ez az idegen ellenesség. És mérhetően volt olyan hatása, ami a kormányzati propagandával, kommunikációval ellentétes volt. Átlépte a 100 000-et az idén elfogott illegális bevándorlók száma, és továbbra is nagyon sokan próbálnak Magyarországra jutni. A helyzet az egyre aggasztóbb, tehát a migránsok tömegei érkeznek. Ugye a fő útvonallá vált a Magyarországot is érintő balkáni útvonal. Legkésőbb augusztusra nem nagyon szólt másról a belpolitika sem, és egyébként a világpolitika sem, mint a menekült kérdésről. 145 000 menekült érkezett eddig Szerbia felől Magyarországra az elmúlt hónapokban. Őket eddig Röszkénél vették nyilvántartásba, utána azonban szabadon elutazhattak valamelyik menekülttáborba, ahonnan szintén bármikor elmehettek, és el is mentek, főleg Nyugat-Európába. Óriási számban érkeznek menekültek, abból következhetne az, hogy bővítsék a menekültügyi ellátást, de ez nem történt. 2015. augusztusára nyilvánvalóvá válik, hogy a magyar menekültügyi rendszer összeomlott gyakorlatilag, nem képes kezelni ezt a helyzetet. A nyilvántartás egyszerűen nem érte utol magát, nem volt annyi ügyintéző, aki meg tudja hallgatni az embereket. Olyan ütemben nem lehetett levenni az új lenyomatát mindenkinek. Tehát, hogy az az adminisztratív teher, aminek a hatóság egyébként nagyon példásan meg akart felelni, az egyszerűen nem volt kivitelezhető. Odáig megcsinálta azt a mutatványt az államaparátus, hogy valami 174 000 menekült kérelmet regisztrált. A nyári felfordulásban egyébként ez egy fontos epizód, hogy Angela Merkel német kancellár augusztusban elmondja azt a híres Wir schaffen das mondatát. Wir haben so vieles geschafft, wir schaffen das. Wir schaffen das. Tehát, hogy meg tudjuk oldani, hogy a Szíriából érkező, a polgárháború elől menekülő embereket be tudjuk fogadni, el tudjuk látni őket. Sok menekült számára azt jelentette, hogy hát minél hamarabb érdemes eljutni Németországba. Ugye ez egy ilyen nagyon bizonytalan helyzet, naponta változnak az államok döntései, tehát hogy nem tudhatják, hogy adott esetben ez is megváltozik-e. Egyes csoportok megpróbálnak tovább menni, megpróbálnak kijönni a gyűjtőállomásból, a rendőrség legalább kétszer is egyébként könyvgázt vett be ellenük. A kormány folyamatosan egyik napról a másikra hoz ellentétes döntéseket. Egyik nap engedik, hogy a keleti pályaudvaron, vagy egyébként Röszkénél jegyeket vegyenek a vonatokra, és elhagyják az országot nyugat felé, tehát Ausztria irányába. Másnap megtiltja ezt, ez folyamatosan növeli a bizonytalanságot is a menekültek körében. A menekültek a keleti pályaudvar épülete előtt tiltakoztak, miután azt a délelőtti órákban lezárták. A budapesti keleti pályaudvar bizonytalan ideig nem indít és nem fogad vonatokat. Azok sem utazhattak el, akiknek érvényes menetjegyük volt. A migránsokat a Barostérre terelték, ahol egyből tüntetésbe kezdtek. Azt követelték, hogy engedjék őket tovább. Én azt hiszem, hogy ez inkább arra utal, hogy a magyar kormány és a magyar hatóságok sem pontosan tudták, hogy is kéne kezelni ezt a helyzetet. Nagyon nagy fejtörés volt, tehát itt a magyar állam mivel jár jobban, hogyha tovább engedi ezeket az embereket Nyugat-Európa felé, ahol megkaphatja nagyon könnyen azt, hogy Magyarország nem tudja megbízhatóan ellátni a feladatát, illetve megkaphatja azt, hogy mivel nincsen garanciák arra, hogy ezeket az embereket befogadják, akkor ugye a hatályos szabályozás szerint ez a közel 200 000 ember, ez jött volna vissza Magyarországra egy-két hónapon belül, és onnantól a magyar államnak lett volna kötelezettsége őket ellátni.
szeptember 3-án gyakorlatilag a kormány az összes Nyugat-Európába tartó vonat közlekedést megállítja. Ennek volt a kicsúcsosodása az, ami a keleti pályaudvarnál történt. A keleti pályaudvarról elindul több ezer ember az M1-es autópályán Ausztria irányába. Elképzelni, hogy itt most ezek az emberek a keleti pályaudvartól Bécsig fognak sétálni, nagyon furcsa érzés volt. Egyszerre volt felemelő, egyszerre volt ijesztő. Now, a new development of the crisis overseas. Frustrated, tired and hungry, hundreds of them took off walking today. In Ungarn spitzt sich der Konflikt zwischen Behörden und Flüchtlingen zu. This is an extraordinary situation. Ils viennent juste de sortir de Budapest. Ils se trouvent sur l'autoroute direction l'Autriche. We're on the main highway leading to the Austrian border. Ezzel párhuzamosan a kormányzat folyamatosan kapcsolatban van az osztrák kormányzattal, és akkor végül is estére születik meg az a döntés az osztrák és a német kormányzatok által, hogy ezeket az embereket be fogják fogadni, és ezen a ponton a kormányzat elkezdi buszokkal a határhoz szállítani a menekülteket. Mindenki megkönnyebbült, ha ugyan a menekültek és az európaiak is egyre kevésbé értik, hogy mi is történik valójában. A sok ezer menedékkérőt, akiknek eddig azt mondták, hogy az uniós szabályok szerint regisztrálniuk kell, anélkül nem mehetnek tovább Magyarországról, pénteken este végül is buszra ültette a magyar kormány és eljuttatta Hegyeshalomra. Az épülő műszaki határzár mellé szeptember 15-én fel fog állni a jogi határzár is. Ez azt jelenti, hogy szeptember 15-től kezdve Magyarországon bűncselekménynek számít az, ha valaki a már elkészült műszaki határzár illegális átlépésével jut be az országba, és nem a törvényes határátkelőhelyeken keresztül közelíti meg Magyarországot. Szeptember 15-e előtt azokon a napokon már, amikor nagyobb számban érkeztek menekültek, akkor egyfajta ilyen hullámban jöttek át a határon, és akkor voltak ilyen tumultusok, amik kialakultak, és ott voltak először olyan jelenetek, amikor a rendőrök egyfajta káoszt próbáltak kezelni, és ez nagyon sok esetben nem sikerült nekik emberségesen. Go! Bazd meg, go! Húzzál hátra, bazd meg, azt mondom, hogy go! A menekültek tudták, hogy szeptember 15-e mit jelent, hogy utána nem lesz egyszerű átjönni Magyarországon. Addigra elkészült a kerítés, de volt egy pont, az a vasúti átkelő, ami Szabadkát összeköti Szegeddel. És az volt a cél, hogy amikor életbe lép ez a törvénymódosítás, akkor ezt a hézagot is valahogy bezárják. Erre millió egy lehetőség lett volna, de hát valahogy azt a lehetőséget választották, hogy egy ilyen brutális vasúti vagont körbetekertek ezzel a bizonyos gyodával, szöges drótokkal, és ezt teátrálisan betolták a teljes sajtó jelenlétében. Ott légvonalba kevesebb mint 1 kilométerre lévő röszkei kis határátkelőre terelték a még a szerb oldalon lévő embereket, és azt mondták, hogy ott ezen a kis határátkelőn még a törvény életbelépéséig, tehát éjfélig átkelhetnek. Arra is emlékszem, hogy a végén nem csak éjfélig, hanem valamikor hajnali 1-1:30 megengedték a magyar hatóságok, hogy akik még addig megérkeznek, azok át tudjanak menni Magyarországra. És emlékszem, hogy akkor érkezett meg az első olyan csapatnyi ember, akik már nem tudtak átmenni. Egy idős nő jött, mögötte pedig egy férfi, aki ilyen bőröndöket hozott, és nekik már nem tudtak más mondani az addig ilyen segítésben résztvevő emberek, mint hogy
itt kell maradniuk, nem tudnak bemenni Magyarországra. Mindezt egy ilyen vizuálisan és borzasztó, nyomasztó környezetben, tehát egy határállomásban, ahol szerb és magyar katonák állnak. És akkor emlékszem, hogy a férfi így kiborította a bőröndöket a kezéből, a nő pedig zokogni kezdett. Borzasztó tragikusnak tűnt mindaz, ami ott történt velük. Amikor az utolsó kapukat is becsukták, egy nagyon jelentős embertömeg torlódott fel. Akik agresszíven kezdtek el viselkedni, megtámadták a határt védő, illetve ezeket a kapukat védő rendőröket. Így volt az elhíresült röszkei csata. Az egész zavargásnak a kiváltók, a kiinduló pontja az egyébként az egész 15-ös menekült válságot végig kísérő tájékoztatási, információs káosznak volt a kicsúcsosodása. A történetet a magyar kormány természetesen annak alátámasztására használta fel, hogy itt emberek a magyar törvényekre fittyet hányva próbálják meg elfoglalni az országot. Nyilvánvalóan ennek a politikai hozadékát, hogy ebből milyen módon lehetett politikai tőkét kovácsolni, azt én azt gondolom, hogy mind a kormányzat, mind pedig a kormányzásért felelős politikai párt azt szerintem kimaxolta és kihozta belőle a lehető legtöbbet. A világsajtó szeme előtt látszik, hogy nem egy békés tömegről van szó, nem olyanokról, akik békésen szeretnének átutazni. Én azt gondolom, hogy itt lenne az ideje, hogy mindenki nevén nevezze azt a kihívást, amivel szemben állunk. Hiszen ma Európában menekült válságról beszélnek. Hogyha valaki megnézi ezeket a képeket, világosan látszik, hogy erről szó sincsen. A kormányfő hozzátette, a magyar hatóságok már fogtak terroristát. Mint fogalmazott, tudjuk, kik szervezték a magyar állammal szembeni támadást. Gázára vagy palesztin területekre emlékeztettek ezek a képek, és azt mondom, hogy igazából itt kimutatták ezek az illegális határátkelők a foguk fehérjét, megmutatták, hogy valóban miért is jöttek Európába, igazából csak azért, hogy bűncselekményeket kövessenek el. A menekültek megpróbálnak Horvátország felé átjutni, és akkor onnan a horvát-magyar határól szintén buszokkal viszik őket is. A szeptember 19-20-ai hétvégén egy nap alatt 10 000 menekültet szállít Szentgotthárd környékére a kormány, akik onnan aztán átmennek Ausztriába. A regisztráció annyi volt, hogy egy rendőr állt ott, és annyit kérdezett ezektől az emberektől, hogy Szíria, amire szinte kivétel nélkül mind azt mondták, hogy Szíria. Semmi plusz információ nem derült ki ezekről az emberekről. Azt tudjuk, hogy ez az az időszak, amikor például a Bataclanban novemberben elkövetett terrortámadás elkövetői közül többen a menekült válságot használták ki arra, hogy belépjenek az országba.
A TEK utána tájékoztatott arról, hogy a Bataclannál és aztán a brüsszeli terrortámadásban résztvevő emberek közül 14-en is megfordultak Magyarországon. Számomra valóban ez az egyik ilyen legnagyobb bizonyítéka mindennek a menekült válság köré szerveződött bevándorlásellenes kampánynak a kétarcúságára, hogy miközben az alapvetése ennek az, hogy Magyarország az, amelyik vállalta azt, hogy megvédi Európát. Eközben számos ilyen eset volt, amikor láthatóan a legkisebb erőfeszítést nem tették meg arra, hogy bármiféle módon megismerjék azokat az embereket, vagy információhoz jussanak azokról az emberekről, akik beléptek az országban. Azzal szembe, hogy Orbán Viktor a modern Hunyadi János, aki megvédi töröktől a keresztény Európát, hát Hunyadi János nem buszoztatta a törököket Nándorfehérvárnál. De ugye ez már mindegy, mert a kép az a Hunyadi János lett, aki az utolsó bástya, az utolsó ember, az utolsó kardos valaki, aki védi az egyébként erre nem is érdemes Európát. A 2015-ös menekült válság az egy fontos kísérleti terep volt abban a tekintetben, hogy a kormány által vezetett kommunikáció az milyen eredményeket tud elérni, és gyakorlatilag a válság csúcsának a lecsengése után egyből Rogán Antal lesz az, aki egy miniszteri pozícióban a miniszterelnöki kabinetiroda vezetőjeként ennek az egész rendszernek az újrahúzalozását, centralizációját építi ki. Miniszteri tisztségemet a magyar nemzet javára gyakorolom. A magyar nemzet javára gyakorlom. Isten engem úgy segéljen. A kormánynak a legfontosabb célja az lehetett, hogy úgy tartsa fönn a migráció iránti érdeklődést, vagy a migrációtól való félelmet, hogy valójában Magyarországon a kérdés, mint közpolitikai probléma 2015 őszén megszűnt létezni. A következő 2-3 évünk biztos, hogy erről szólt. Hogy erről minden bőrt le lehessen húzni, és minél magasabbra emeljük a tétet. Az egész politikai kampány, aminek egyébként volt egy valóságos alapja is, legfőképpen 15. szeptemberétől indul meg teljes sebességgel. Azt láttuk a kutatásokban, hogy a korábban elvesztett sok százezer szavazónak körülbelül a 2/3 már vissza is jött a Fideszhez. Nagyon megnövekedett az elutasítás, de nagyon. Más kelet-európai országokban egyébként nem ennyire. Picit, de nem ennyire. És bizonyos nyugat-európai országokban egyébként még csökkent is, magyarul növekedett az elfogadás. Szóval, hogy nagyon elvált Magyarország a többi országtól. Ugye részben azért is, mert maguk a menekültek nem jelennek meg olyan számban, mint egy ellentartani a kormány állításainak, és amint ugye a propaganda totálissá válik, az örökös röszkei csata újra meg újra levetítésével, illetve a nyugat-európai terrorcselekményekkel, ugye a Bataclannal 2015 novemberében érezhetően megváltozik a magyar közvélemény, és egyébként ennek része az is, hogy nincsen más politikai erő, ami ellen tartana a kormány állításainak. Tehát itt az MSZP is ugye kifejezetten támogatja a Hiller István a kerítést, a Schiffer András nyomkövetőt javasol, szóval nincsen ellenhang nagyon. Az bénította le elsősorban az akkori meghatározó ellenzéki pártokat, hogy azzal szembesültek, hogy a saját szavazóik is elsősorban a Fidesz véleményi klímájának megfelelően kezdenek el egyre nagyobb mértékben gondolkozni a kérdésről. Volt bizonyos érvelés is azzal kapcsolatosan, hogy hát ha Orbán Viktort zavarják a menekültek, akkor talán Putyinnal kéne beszélnie, aki hadműveleteket folytat Szíriában. Tehát, hogy a két dolog között van összefüggés, hogy talán egy másik barátjával, Erdogánnal kéne beszélnie, hogy akadálytalanul átjönnek a török határon. Zárójel, nem a kerítés állította meg azt a menekült hullámot, hanem az, hogy Merkel tárgyalt Erdogánnal, és meghatározott pénzmennyiségért Erdogán lezárta a határokat. Szóval, hogy voltak ilyen érvek, amelyek nem rossz érvek, egyébként szerintem, csak éppen teljesen hatástalanok, hogyha közben van egy olyan propaganda, ami arról szól, hogy a te személyes életedet fogják tönkretenni azok, akik ide beérkeznek, nem egyszerűen csak a munkahelyedet veszik el, vagy a segélyedet veszik el, hanem megerőszakolják a családod nőtagjait. Ez nem
Ezek nem összemérhető dolgok a politikában. Tehát egyszerűen annyira más érzelmi húzó ereje van. Olyan bátorság, hogy egy ellennarratívát építsenek, ez sehol nem volt meg. És ezért maradt végül egy teljesen anti-establishment erőre, a kutyapártra és néhány civil szervezetre egy alternatív narratívának a felépítése. Megjelenik a kétfarkú kutyapártnak ez a kezdeményezése, és akkor ez egy váratlan siker lett ez a kampány. Gyűlöletkampányra nem fogunk egy gyűlöletkampánnyal válaszolni. A kormány mindent megtesz, hogy bizonyos rétegeket, csoportokat, hajléktalanokat, drogosokat, melegeket, bevándorlókat sorolhatnám, minden jobban megutáltasson velünk, illetve ezen próbál népszerűséget nyerni, hogy ezeket szidja, és ezen nagyon-nagyon nagy kárt okoz, és én úgy gondolom, hogy a kormánynak pontosan ennek az ellentéte lenne a feladata. Ugye egyébként is jellemző, hogy az ilyen kicsit autoriter, kicsit hibrid rezsimekbe a paródiának megnő a szerepe, abban az értelemben, hogy nem egy ilyen direkt, egyenes, szubstantív kritikát fogalmaznak meg, hanem kigúnyolják az eredeti üzenetet. Volt egy része a magyar társadalomnak, amely meg tudta élni azt, hogy úristen, jó, hát akkor nem csak én gondolom azt, hogy ez egy őrület, amit a kormány csinál, hanem ezek szerint vagyunk mások is. Miközben nagyon nem ez volt a döntő társadalmi hangulat, hanem az, ahogyan a kormány elképesztő erővel végig tolta ezt a narratívát a magyar társadalommal, és ezt azért tudta megtenni, mert az idegen ellenes üzenetek azok termőtalajra hullottak. A mássággal, bevándorlással kapcsolatos attitűdöket erősen magyarázza azt, hogy az emberek mennyire érzik azt, hogy a saját életük felett van-e kontrolljuk, mennyire érzik ilyen módon biztonságban magukat, tehát hogy saját maguk tudják befolyásolni az életüket, illetve hogy mennyire érzik azt, hogy az állam az a társadalmi folyamatokat valahogy kézbe tartja. Ez a biztonságérzet van valahol a mélyén annak, hogy mennyire zárkozik be egy társadalom, vagy mennyire tud toleráns lenni és elfogadni más embereket, népeket, gondolatokat. Az a tény is segítette a Fidesz migrációs, kommunikációs kampányait, hogy 2008-ban, 2009-ben nagyon súlyos recesszió köszöntött be Magyarországon. Ha 2015-ben még az a kérdés fölmerült, hogy menekülteket kéne befogadni, akkor a jóléti érvek hatnak-e ebben az időszakban, akkor természetesen lehet visszamutatni arra az időszakra, hogy a gazdasági válsághelyzet utáni újbóli növekedésnek az előnyeit talán jó lenne, hogyha végre a magyar lakosság élvezhetné, és azt nem kéne megosztani senki mással. A 2015-19-es időszakot valójában úgy is kezelhetjük, hogy ezek voltak a Fidesz legjobb évei gazdasági szempontból. Soha nem látott pénz ömlik a magyar gazdaságba ugye az európai támogatásoktól, van egy meginduló konjunktúra, az a fajta ilyen negatív gondolkodás, ami volt és jellemezte az országot 2008-től kezdve, az átalakul, ebbe megy bele az, hogy na, ha most ide jön valaki kívülről, akkor ezt el fogja tőlem venni. Ez is tudott még jobban működni, mert az emberek elkezdték félteni a saját életszínvonalukat. A menekült kérdés az sok esetben új eszközöknek a kipróbálására adott alkalmat. Az egész ország területére kihirdetjük a migrációs válsághelyzetet. A magyar kormány bevezetett egy addig a magyar jogban igazából nem létező, nagyon furcsa jogintézményt. Ez különböző jogoknak a korlátozását, részben felfüggesztését teszi lehetővé. Kezdetben ez néhány megyére volt csak elrendelve, és 2016 márciusában rendelte el a kormány a tömeges bevándorlás okozta válsághelyzetet Magyarország egész területére. Egyrészt a karhatalmi szervek, tehát elsősorban a rendőrség és a hadsereg hatásköreit bővíti, mondjuk a hadsereget be lehet vetni a határőrizet esetében, a rendőrség pedig nyilván írásos megbízás után akár magánlakásokba is bemehet, ellenőrzés, megfigyelés hasonló célokból. Arra adott lehetőséget, hogy bizonyos építési szabályoktól eltérhessen, mondjuk a kerítésépítés kapcsán. Lehetőséget adott arra, hogy a közbeszerzések alól kivegyenek bármit, ami migráció kezelésével összefüggésben történik. Biztos, hogy nem felel meg most a törvényi feltételeknek
nincsen annyi menedékkérő, nem érkezik annyi migráns Magyarországra, hogy megfelelne azoknak a nagyon konkrét számoknak, amit a menedékjogi törvény előír, ami a feltétele egy ilyen válsághelyzet kihirdetésének. Ahhoz, hogy ezt el lehessen rendelni, a kormány 3 darab lehetséges feltételt szabott saját magának. Ebből az első 2 azok objektív feltételek. A harmadik lehetséges jogalap, hogy egy ilyen válsághelyzetet elrendeljenek, az már egy gumiszabály. Ez már egyáltalán nem egy objektív feltétel. A döntést a balkáni országok határlezárásaival indokolták, ami miatt elképzelhető, hogy a migránsok új útvonalakat keresve újra Magyarországon keresztül próbálhatnak eljutni Nyugat-Európába. Évekkel ezelőtt kipeleltük azt, hogy milyen alapon voltak elrendelve a válsághelyzetek, milyen alapon hosszabbítgatták meg ezeket folyamatosan. Ezekből a dokumentumokból teljesen világosan kiderül, hogy semmilyen konkrét nemzetbiztonsági kockázat nem merült fel. Általánosságok szerepelnek a dokumentumban. És a mai napig ez érvényben van. Nincsenek tabuk. Az Orbán kormánynak az volt a szándéka, hogy a menekült kérdést apropónak használja arra, hogy megszilárdítsa a saját rendszerét. A kormány egy döntést hozott a kötelező betelepítési kvótáról szóló népszavazás kiírásáról. Kommunikációs szempontból az egyik legfontosabb húzása az volt a kormánynak, hogy beleállt az uniós kvóta rendszerbe. Az unió belügyminiszterei még szeptemberben döntöttek arról, hogy 2 lépcsőben 120 000 menekültet helyeznek el Olaszországból és Görögországból a többi tagállamban. Magyarországra jövő szeptemberig 1294 ember jönne, egy évvel később pedig további 1058, azaz összesen körülbelül 2000 menekült. Szétosztani ezeket az embereket európai országok között az nem más, mint a terrorveszély vagy a terroristák szétosztása. Vona Gábor volt az első, aki népszavazást sürgetett a kvóta kérdéssel kapcsolatban még 2015 őszén. Akkor ez még süket fülekre talált, és 2016 februárjában Orbán Viktor már a saját ötleteként jelentette be a népszavazást. A Jobbiknak, amely akkor egy 20%-os párt volt, nem volt más lehetősége, mint gyakorlatilag beállni az árnyékába ennek a kezdeményezésnek. És az a kvóta kérdés azért is különösen fontos, mert még egy évre lehetővé tette, hogy minden a migráció kérdéséről szóljon. Üzenjünk Brüsszelnek, a kormány már hónapok óta óriás plakátokon győzködi az embereket, menjenek majd el a betelepítési kvótáról szóló népszavazásra. Akarja-e, hogy az Európai Unió az országgyűlés hozzájárulása nélkül is előírhassa nem magyar állampolgárok Magyarországra történő kötelező betelepítését? A kormány annak ellenére tartja mindenképpen szükségesnek a népszavazást, hogy az Európai Unió állam és kormányfői, köztük Orbán Viktor miniszterelnök már márciusban megállapodtak, csak önkéntes alapon lehet szétosztani a menekülteket a tagállamok között. Nem hagyhatjuk, hogy Brüsszel a törvények fölé helyezze magát. Nem fogjuk hagyni, hogy ránk erőltesse kozmopolita bevándorlás politikájának keserű gyümölcseit. Nem fogunk bűnözést, terrorizmust, homofóbiát és zsinagógákat gyújtogató antiszemitizmust importálni Magyarországra. Nem lesznek törvényen kívüli városnegyedek, nem lesznek zavargások, bevándorlózendülések, és nem fognak bandák vadászni asszonyainkra és lányainkra. Országjárásba és utcai kampányolásba kezd a Fidesz az októberi népszavazás miatt. A Fidesz önkéntesei több mint 700 helyszínen szerveznek közterületi standolást, hogy minél többen halljanak erről. Ez a nemzeti megmaradásunk, a magyar államiságunk, a jövőnk, a gyermekeink jövője, unokáink létezése a tét. Be fogják népesíteni úgy a Kárpát-medencét, mint egész Európát. Az elmúlt egy évben bejött Európába közel 2 millió muszlim a terrorizmus ős hazájából, anélkül, hogy bárki megkérdezte volna tőlük, hogy szevasz Ali, te ki a jó anyád vagy. A gyűlölet olyan szintre volt
felkorbácsolva a népszavazási kampányban, ami korábban példátlan volt. Ne legyenek illúzióink, nem lehet békében együtt élni. Tessék megnézni Párizst, Brüsszelt, Marseille, na úgy néz ki az együttélés. Robbantások és gyilkosság. Egy ilyen feminista, meg egy ilyen meleg lobby képviselője, aki ott küzdött azért, hogy bevándorlás legyen. És mondta neki, hogy barátom, először a te fejedet fogják levágni. Amit elköltöttek erre pénzt, amilyen szinten felpörgették ezt a gyűlöletgépészetet, amilyen szinten koncentráltan próbáltak az embereket minél jobban ebbe belehergelni, szerintem az példátlan volt. Elszabadult a szexuális erőszak egy társadalomban, de milliós méretben van ez a fenyegetés. Mi nem szeretnénk folyamatos veszélyben élni, nem szeretnénk attól félni, hogy a gyermekeinket elengedjük-e egyedül iskolába. Arra hívták fel a figyelmet, hogy a bevándorlók nagy része fiatal férfi, akik ráadásul nem veszik tudomásul, hogy Európában mások a nők jogai, mint ott. Bakondy György közölte, legalább 1,5 millió bizonytalan vagy tisztázatlan identitású és célú migráns jutott be Európa szívébe, ami szerinte elviselhetetlenül nagy biztonsági kockázat az itt élők számára. Simicsko István arra figyelmeztetett, hogy Európa szerte történnek terrorcselekmények, és ez bármikor bekövetkezhet Magyarországon is. Az az muszlim tömeg, aki bejön Európába, az nem akar integrálódni az keresztény civilizációjú Európába. Ahol az iszlám tömegesen megjelenik, ott automatikusan előjön az, hogy a sáriát, az iszlám törvényeket bevezessék. Ez egy nettó iszlamofób kommunikáció. Tehát, hogy az ide érkező migránsok kultúrája az nem kompatibilis a mi kultúránkkal, hogy a keresztény Európát meg kell védenünk, ebben Magyarországnak kiemelt szerepe van. Mi nem akarjuk, hogy a közbiztonság romoljon, nem akarunk terrorfenyegetettséget, nem akarjuk megváltoztatni az életünket, nem akarjuk más alapokra helyezni a családi viszonyainkat, a nőkről való gondoskodásunkat, a sajtó és vallásszabadságról kialakított eszméinket. Ezeket meg akarjuk őrizni, és nem akarjuk megváltoztatni senkinek a kedvéért sem. Olyan szinten maximálisan van ez járatva, amit én attól féltem, hogy nem visel el Magyarország, és valahogy ki fog belőle robbanni vagy budjanni. És nem ez történt. Most már a Nemzeti Választási Iroda adatai alapján elmondhatjuk, hogy 2016. október 2-án érvénytelen és eredménytelen volt a népszavazás. Érvénytelen lett a kvóta referendumként emlegetett magyar népszavazás, de a miniszterelnök következetesen ügyelt arra, hogy az érvénytelen szót ne használja. Közjogi értelemben a tegnapi népszavazás nem kötelezi a Magyar Országgyűlés törvényalkotásra. A kérdés az, érvényt akarunk-e szerezni az emberek tegnapi döntésének? Ha igen, akkor ezt megtehetjük. Több mint 3 millió ember a Fidesz álláspontja mellé tette le a voksát, ami azért mutatta azt, hogy itt bőven több állampolgár fogadja el a Fidesz álláspontját, mint ahányan amúgy a Fidesz támogatják. Következésképpen, ha a Fidesz ezen a vonalon marad rajta, akkor képes lehet növelni a támogatottságát, vagy kioltani a vele szembeni ellenzéki kísérleteket. Számíthatunk arra, hogy holnaptól egy kicsit nyugodtabb lesz a hangulat, kevésbé lesz olyan feszült légkör, mint a kampányban? Hát adja Isten, hogy így legyen, de én őszintén megmondom, hogy nem. Nyugati pályaudvar. Az egész migráns téma egyre újabb és újabb rétegeket kapott, és az éppen aktuális problémákat próbálta beleolvasztani ebbe a narratívába. És akkor szerintem eljutottunk Soros Györgyig. Soros György nem egy ismeretlen személy volt a magyar politikában 2015 előtt sem, hiszen legkésőbb a 80-as évek második felétől erősen jelen volt a magyar közélet formálásában is, akár azon keresztül is, hogy a Fidesz első lépéseinél is jelen volt támogatóként. Orbán Viktor vagyok, 1987 nyarán végeztem a jogi karon, jelen pillanatban pedig a Soros Alapítvány ösztöndíjasa vagyok.
Soros György a 2015-ös időszakban azzal került célkeresztbe, hogy publikált egy olyan esszét, amelyben néhány pontba szedte, hogy szerinte egyébként a menekült válságra mi lenne az előremutató út. És a Fidesz igazából ezt követően ebbe az írásba kapaszkodott. Itt van a kezemben, ez a Soros terv, ez létezik, ezt ő közölte. Soros György természetesen az Orbáni politikánál sokkal megengedőbben viszonyult a migrációs tematikához, de azt is érdemes hangsúlyozni, hogy aztán olyan típusú üzenetek is keveredtek az ő eredeti írásaival, amelyeket ő soha nem mondott, és amelyeket a kormányzati kommunikáció tett a saját érdekei szerint ebbe az úgynevezett tervbe. Soha nem támogatta a kötelező kvóták intézményét, szerintem ez fontos hangsúlyozni, hiszen az egyik fő érv lett később az úgynevezett Soros terv támadása kapcsán, hogy Magyarország nem akar kötelező kvótákban részt venni. Egy fölmutatható ilyen rém alakká vált, ez abszolút Finkelstein iskola. A propagandában nincs új ellenségek, félelmek, működtetik az embert, ezt nem kell kitalálni, de aki ezt a modern politikai kommunikációban nagyon hatékonyan napi gyakorlattá alakította, az mégiscsak a Finkelstein volt. 2008-2009 környékén jelent meg ő a Fidesz körül. Egy republikánus tanácsadó volt, egy zsidó származású, nyíltan meleg ember, aki lényegében kitalálta azt, hogy hogyan lehet a legmagasabb fokra pörgetni a démonizálást, az ellenséggyártást és a lejáratást. Lényegében az ő általuk is már réges-régen készen lévő dobozos termékként, szabad így fogalmaznom, hozták az egész Soros kérdést. George Birnbaum, ismert kampánystratéga, azt mondta, Arthur Finkelsteinnál közös cégük győzte meg a miniszterelnököt, hogy Soros György legyen az ellenségkép. Azt javasolták, hogy a kormány őt támadja politikai haszon reményében. Úgy fogalmazott, annyira nyilvánvaló volt, ez volt az összes termékünk közül a legegyszerűbb, csak be kellett csomagolni és piacra dobni. Adott egy ember, aki nagyon gazdag, aki pénzügyi manőverekkel foglalkozik, nem egy választott tisztségviselő, de az egész világban jelen van, mondják ezt, be tud dönteni valójában tényleg devizákat, ugye a fontra gondolok, van egy filozófiai világképe, amit el is mond, erre alapozva támogat különböző szervezeteket, van egy alapítványa, több is, ami a világ különböző pontjain tevékenykedik. Ők írtak egy mesét, amiben a fő gonosz Soros György és a fő gonosznak a tevékenységét, a tulajdonságait, a világát felidották, kiszínezték, összekötötték nem tudom hány dologgal, és a valóságot kiszedték, és egy teljes világméretű összeesküvésbe belehelyezték. Ő Soros György, a világ egyik legbefolyásosabb milliárdosa. Ez pedig Soros György veszélyes terve. A határzár lebontása, 1 millió bevándorló betelepítése évente és 9 millió forint állami segély minden migránsnak. Ön mit gondol erről? Nemzeti konzultáció a Soros tervről. Ne hagyjuk szó nélkül. A nemzeti konzultáció az a szándékos kiforgatása az én nyilvánosan megjelent véleményeimnek. Tragédia Magyarországnak, hogy jelenleg a kormánya valóság kiforgatásával és a lakosság félrevezetésével próbálja magát hatalmon tartani. Egy öreg kapitalista mosolyog rád, és az van beleírva, hogy ne hagyd, hogy ő levessen a végén, mondd neki meg, mutasd neki meg, hogy igazából mit gondolsz te róla. És ez nem véletlen. Kimondottan láthatóak olyan elemek, ami a náci propaganda, tehát nem tudok mást mondani, a náci propaganda plakátokon jelentek meg. A zsidó gazdasági elit hogyan irányítja marionettbábuként a helyi gazdaságot vagy politikusokat. Legalábbis már Orbán Viktornál biztos, hogy nem véletlen, mert ugye ő egy nagyon képzett, nagyon okos, történelmileg képben lévő ember, tudta és pontosan tudta, hogy mire próbál ezt a dolgot asszociálni. A Soros birodalom az egy érdekes történet. Én úgy gondolom, hogy a globális nagytőkét és a hozzá kapcsolható political correct világot nyomja befelé Magyarországra. Tehát ezek álcivilek. 2017-ben egyrészt a
kormány egy bevált politikai stratégiát akart továbbvinni, és ugye ilyenkor mindig érvényesül egy olyan politikai célszerűség, hogy hát hogyan lehet többlegyet ütni egy csapásra. Megszavazta a szigorított civil törvényt az országgyűlés kormánypárti többsége. A tervezet miatt többször is tüntettek a civilek, a jogszabály ugyanis arra kötelezi őket, hogy ha évente több mint 7,2 millió forint támogatást kapnak külföldről, akkor regisztrálniuk kell magukat, és a kiadványaikban is fel kell tüntetniük, hogy ők külföldről támogatott szervezetek. A civilek szerint ez megbélyegzi őket, a kormány így akarja ellenük fordítani a közvéleményt. Putyintól a civilek elleni fellépés, Erdogántól a tudomány elleni fellépés, tehát hogy van egy erőteljes tanulás ebből a szempontból. Az autoritár rendszerek, ezek a modern autokráciák az elnyomó módszereiket, az eszközkészleteiket, azokat cserélgetik egymás között. És az Orbán rendszer egy nagy ilyen inkubátorháza ezeknek a módszereknek. Minden plakáton, szórólapon, kiadványon és videón fel kell majd tüntetni, hogy külföldről támogatott szervezet adta ki, amennyiben ilyennek minősítenek egy civil szervezetet. Mivel a civil szervezetek támogatása magyarországi költségvetésben jelentősen átalakult, már a 2010-es kormányváltást, rendszerváltást követően, nem is nagyon tudtak más tenni, mint egyre nagyobb mértékben külföldi donor forrásokat kerestek. Ezeket a szervezeteket minden eszközzel vissza kell szorítani, és azt gondolom, hogy el kell innen takarítani. Aki jogállami kérdésekkel, emberjogi kérdésekkel, vagy bármilyen kérdésekkel támad egy autoriter vezetőt, az nyilvánvalóan a Sorosnak az ügynöke. Sokszor civil szervezetek dramatizálták a kormánykritikus közvéleménynek a napirendjét. A kormány az átláthatóságra és a nemzetbiztonsági szempontokra hivatkozik. Szerintük az ilyen szervezetek külföldi érdekeket képviselnek. Tulajdonképpen a kormány valami olyasmit csinált, hogy hogyan lehet megmutatni, hogy van egy ősforrása ennek a külső ellenségnek, ez Soros György, van egy belső főhadiszállása a CEU. Megállapítottuk, hogy több egyetem is szabálytalanul működik, köztük Soros György Egyeteme is. És Magyarországon hiába milliárdos valaki nem állhat a törvények fölött. Vannak szálláscsinálók, ilyen 5. hadoszlopok, ezek a civil szervezetek, és továbbra is itt van ez a téma, a menekült kérdés. Attention, attention. 17. március 28-án lépett életbe egy mindent alapvetően megváltoztató jogszabálycsomag, ami azt mondta, hogy amikor tömeges bevándorlás okozta válsághelyzet van Magyarországon kihirdetve, akkor a tranzitzónák az egyetlen helyek az egész országban, ahol valaki beadhat menedékkérelmet. A másik, hogy mindenki a tranzitzónában kell, hogy megvárja, amíg jogerős végső döntés születik az ő menekültügyében. A menedékkérelmet csak itt a tranzitzónában nyújthatják be a menedékkérők, és a tranzitzónában meg is kell várniuk a menekültügyi eljárás lefolytatását. A forgóajtón lehet belépni az újonnan átadott 250 fős tranzitzónába. Ebből 15 őszén 4 darab épült, 2 a szerb-magyar határon, Röszkén-Tompán, 2 pedig a horvát-magyar határszakaszon. Az utóbbiak azok soha nem működtek. A jogi határzár a múlt héten lépett életbe, ezért bővítették a zónát. A magyar hatóságok ragaszkodtak ahhoz, hogy a tranzitzónában elhelyezett emberek, azok nincsenek fogva tartva. Itt senki nincs őrizetbe. Mindenki szabad elhatározásából tartózkodhat itt, és szabad elhatározásával, ha itt tartózkodik, az ügyének az elbírálásáig megfelelő ellátást kap. A kormány azzal érvel, hogy nincsenek fogva tartva a menedékkérők, ugyanis Szerbiába bármikor szabadon távozhatnak. Azonban, ha ezt megteszik, automatikusan elutasítják a menedékkérelmüket. Nagyon nehéz azt egy átlag embernek elképzelni, hogy bekerül egy ilyen helyre, és senki nem tudja megmondani, hogy meddig kell ott lenni. 3 napig? 1 hónapig? Fél évig? 2 évig? Az ENSZ menekültügyi főbiztosa szerint a magyar kormány lényegében akadályozza a menekültek kérvényeinek beadását azzal, hogy napi 10 embert enged be a tranzitzónákba.
Ráadásul a többi európai országhoz képest is kirívóan alacsony az elfogadott menedékkérelmek aránya, pedig többségében háborús körzetből érkeznek a menekültek. Filippo Grandi úgy fogalmazott, a magyar kormány tulajdonképpen meg sem próbál segíteni nekik, és egyértelműen az a terve, hogy elriassza őket. A törvények pedig mindenkire vonatkoznak. Így azokra a migránsokra is, akik törvény ellenesen akarják átlépni Magyarország határát. Ez a valóság, és ezt nem írhatja felül semmiféle emberjogi, szépelgő handabanda. A Helsinki Bizottság hívta fel a figyelmet arra, hogy benne a tranzitzónában többeknek nem adtak enni. Azoknak, akiknek nem véglegesen ugyan, de elsőre elutasították menedékkérelmüket. A gyerekeket is a várandós és szoptató anyákat leszámítva egészen konkrétan nem adtak enni a szöges drót mögött fémkonténerekben fogva tartott embereknek a magyar hatóságok. A fellebbezés szakaszában ugyanis már idegenrendészeti eljárásként kezelik a menedékkérők ügyét, az pedig a hatóság is megerősítette híradónknak küldött levelében, hogy az idegenrendészeti szabályozás nem rendelkezik az ellátásról. Az éhezők ügyében a Helsinki Bizottság Strasbourghoz fordult, az Emberi Jogi Bíróság pedig kötelezte a magyar államot, hogy gondoskodjon a menedékkérőkről. Így jelenleg most senki nem éhezik a tranzitzónában, ám a bíróság utasítása csak konkrét családokra vonatkozik. Ha újak érkeznek, nem jár automatikusan ellátás. Több mint 30 éheztetéses ügyben kellett nekünk a Strasbourgi Emberjogi Bírósághoz fordulni, hogy erre a fajta kegyetlenkedésre milyen magyarázatot lehet adni. Akik ezt végrehajtották, akik ezt a döntést ott kezébe nyomták valakinek, leírva egy papíron. Ezzel hogyan lehet elszámolni, azt nem tudom. És amikor ez a válsághelyzet el van rendelve, akkor kell az ország minden pontjáról, minden a tartózkodását igazolni nem tudó külföldit Szerbiába kidobálni. Ezek a visszakényszerítések, amik itt zajlanak a magyar-szerb határon, kifejezetten erőszakosak is nagyon sok esetben. Vannak olyan ügyek is, amikor valaki megsérül Magyarországon, és őket beszállítják valamelyik közeli kórház sürgősségi osztályára, majd onnan a kórházból beültetik az autóba és kidobják. Van olyan ügyfelünk, akinek hiányzott nem a bőr, hanem a hús a lábáról. Úgy vitték el a szegedi kórházból, hogy még abszolút nyílt sebe volt, ami elfertőződött. Van olyan ügyfelünk, kísérő nélküli gyermek, őt úgy vitték le a határa, hogy nem tudott járni. 2016. augusztusában az történik, hogy elfogják egy mezőn a 12 fős csoportot, majd egy szállító járművel onnan a mezőről lehozzák őket idáig a kerítésig. Egy tájékoztató papírt nyomnak az egyikőjük kezébe, amin az van rajta, hogy tájékoztatást kapott arról, hogy jogszerűtlenül van Magyarországon. Ha menedéket akar kérni, sétáljon el a legközelebbi tranzitzónához, és hogyha panasza van az eljárással kapcsolatban, akkor forduljon az ORFK-hoz a Teme utcában Budapesten. Understand? Go! Átlépnek az emberek Szerbiába, ahol a szerb oldalon a mai napig érthetetlen okból a magyar rendőrség egy másik egysége vár ezekre az emberekre. Ezt az egészet egy rendőrségi kamerával végig felvette. Körbeállják az embereket, leültetik őket a földre, és ezen a ponton kikapcsolják a videókamerát. És
másik ponton gumibottal elkezdik válogatás nélkül agyba főbe verni a földön ülő külföldieket. Ez volt ez az ügy, ami először a Strasbourgi Bíróságon megnyertünk. Az, ami ezekben az ügyekben a mindennapokban zajlik, az valami egészen nehezen felfogható. Azért is, mert ezeket a bántalmazásokat, ezeket a kegyetlenségeket olyan egyenruhások követik el, akik lehet, hogy fél óra múlva téged fognak igazoltatni. Iszonyú frusztrációk vannak Magyarországon. Ezeknek a frusztrációknak nyilván az egyik oka az a gyűlölet kampány, amit 10 éve folytat a magyar kormány. Leginkább a menekültek ellen, de nem csak a menekültek ellen. És ezeket a frusztrációkat egy idő után valahol emberek ki fogják élni. De úgy látszik, hogy ez sem túl drága ár ennek az évtizedes gyűlöletnek a fenntartásában. Az elmúlt időszakban milliónyi bevándorló érkezett Európába. A magyar határon felépített kerítés azonban ma már megállítja őket. Soros György szerint ezt a kerítést le kell bontani, és további milliókat kell betelepíteni Afrikából és a Közel-Keletről. Ez veszélyes, ezért a Soros tervet meg kell akadályozni. Stop Soros! Készült Magyarország kormánya megbízásából. Hivatalosan csak szombaton kezdődik a választási kampány, de már egy ideje országszerte kint vannak a Fidesz első választási plakátjai. A kormány is kampányol, az úgynevezett Stop Soros törvénycsomag fontosságára hívja fel a figyelmet. Ennek a jogszabálynak az elfogadása kétharmados törvény módosítását, a nemzetbiztonsági törvény módosítását is érinti, ezért a jelenlegi kormánypártoknak nincs ehhez többsége. Mivel a Fidesz szerint az ellenzéki pártok nem szavaznák meg a törvényt, a választókra bízzák, hogy mekkora felhatalmazást adnak nekik áprilisban, vagyis hogy a választások után meg tudják-e szavazni a jogszabályt. 3 hét múlva választunk. Arra kell készülnünk, hogy a mi jelöltünkkel végül mindenütt egy Soros jelölt áll majd szemben. Mindenki tudja, hogy mi a bevándorlást ellenző magyarok vagyunk többen. Az a céljuk, hogy bármiről legyen szó, csak arról a veszélyről ne, amely Magyarországot fenyegeti. A választás után természetesen elégtételt fogunk venni. Erkölcsi, politikai és jogi elégtételt is. Az Orbán kormány kommunikációs gépezete abban ért el kifejezetten nagy eredményeket, hogy akkor is szinten tudta tartani az érdeklődést a migráció témája iránt, amikor az közpolitikai problémáként egyébként már nem volt jelen a határokon belül. Ugye ez a propagandagépezet ez úgy épül föl, hogy ennek több héja van, vagy több csatornája van. Tehát amit nem mondhat ki a miniszterelnök, azt kimondja Bajer Zsolt. Amit nem lehet föltenni egy plakátra, azt el lehet mondani egy hírtévés műsorban. Európát kevert földrészé akarják alakítani. Már csak mi állunk ellen. Oda jutottunk, hogy Közép-Európa maradt az utolsó európai migránsmentes övezet. Pápa őszentsége, mint egy ilyen derék, liberális, genderben hívő marha, ugye beírja a Twitterére, hogy mi menekültek, a mi nővéreink, meg hugaink, meg öcsikéink, akik menekülnek a nem tudom mi elől. Sötétbőrű, sötét tekintetű, felnőtt férfiak, akik láthatóan, és ez a dolog lényege, láthatóan nem közülünk valók, hanem máshonnan érkeznek. A különböző plakátkampányok, különböző kommunikációs tevékenységek visszanézve már észre se vesszük, hogy mennyire abszurd az, hogy mindez közpénzből történik, tehát hogy a saját pénzünkből. Köszöntök mindenkit, Déri Stefi vagyok, ez pedig itt a heti terrornak a díszlete, a megújult Echo TV stúdiójából. Ez szerintem elég ütős lett. 600 éve élünk együtt a cigányokkal, és mind a mai napig nem tudtuk őket integrálni, hogy beszéljünk világosan. Akkor hogyan tudnánk integrálni olyanokat, akik egy másik világból, egy másik kultúrából, másik identitással jönnek ide? 9 millió forintot kell adni évente a migránsoknak koponyánként, el kell őket helyeznünk, és szép lassacskán
egyre inkább részévé fognak válni az életünknek, és ismerjük a demográfia törvényszerűségeit, csak idő kérdése, és el fogják tőlünk venni az országunkat. Amire ez az egész komplex média rendszer létrejött, az, hogy ugyanaz az üzenet, nagyjából hasonló tartalommal, picit az adott médiumhoz igazítva, naponta 1000-szer megy a közönséghez. Ez egy nagyon fontos elem, hogy mindenhova nézhetsz, ugyanazt fogod látni. Emlékszem a Tényeknek a Facebook videós gyűjtő oldalára, ami 2018-ban 1000 számra tartalmazott olyan videókat, amikről pontosan lehetett tudni, hogy nem akkor készültek, nem arról szólnak, nem azokat ábrázolják, akik alá vannak írva, vagy ami alá van írva. Tehát tömkelegével hamisított videók mind-mind a migránsok által okozott veszélyekről. Ugyanezt akkor már az Origo is produkálta. Tehát egyszerűen egy olyan dehumanizáló, olyan erőszakos beszédmód jelenik meg, amiben hát ezek a migránsok egyáltalán nem tekinthetők az emberi faj részének, az az egyetlen céljuk, hogy minket elpusztítsanak, és ezeket teljes komolysággal tudta minden áldott nap 1000 számra közvetíteni. Lássuk be, tulajdonképpen nem eredmény nélkül. Magas részvétel mellett 2/3 győzelem. A Fidesz-KDNP nyerte az országgyűlési választásokat. A Jobbik elnöke benyújtja lemondását. Azt ígértem, hogy ha nem a Jobbik nyeri a választásokat, akkor én lemondok és benyújtom a lemondásomat. És mivel szoktam tartani szavamat, természetesen tartom most is. Győztünk! 2018 tavaszán sikerült a 2014-es szavazótábort még 465 000 szavazóval bővíteni a határokon belül. Kik azok, akik első körben gratulálnak neki? Marine Le Pen, Geert Wilders, Németországból az AfD politikusai, Ausztriából az FPÖ, Olaszországból Salvini. Tehát az látszik, hogy az ő igazi barátai 4 év alatt igencsak kicserélődtek. 4 év alatt az ő igazi barátait az európai szélsőjobboldalon találta meg. Sorsdöntő győzelmet arattunk, lehetőséget kaptunk, lehetőséget teremtettünk magunknak, hogy megvédhessük Magyarországot. Ez látszott, hogy ez mindenképpen egy lehetőségnek tekintik arra, hogy egy másfajta működést, egy ilyen érett NER működést megvalósítsanak. Elfogadta a parlament az úgynevezett stop-sorost. Ez azt jelenti, hogy júliustól börtön jár egyebek mellett azért, ha valaki anyagilag segíti a menekülteket. Az illiberális állam a saját állampolgárai ellen fordul. Ma a Menekültek Világnapján elfogadták a törvényt. A júliustól életbe lépő szabályok szerint azért is börtön jár, ha valaki anyagilag támogatja a menekülteket, ha határmegfigyelést végez, vagy ha hálózatot épít. Hogy ez pontosan mit jelent, azt az érintettek sem tudják. Ezeknek a Soros Györgyhöz való kötése már tényleg inkább csak egy kommunikációs gyakorlatnak volt tekinthető. Inkább arról szólt ez, hogy hogyan lehet további olyan szigorító intézkedéseket hozni Magyarországon a menekültügy és a bevándorlás kérdésével kapcsolatban, amivel ez még további hónapokig, vagy akár még 1-2 évig szinten tartható. Módosították az alaptörvényt, kimondva, hogy idegen népesség nem telepíthető be Magyarországra. Emellett a menekültügyi és a rendőrségi törvényt és a büntető törvénykönyvet is módosították. Megszigorodnak a menedékjog megadásának feltételei, és a törvény börtönnel fenyegeti a bevándorlás jogellenes elősegítését is. A gyakorlatban soha nem volt használva, soha senkivel szemben nem indult ilyen eljárás. Ennek a célja a félelemkeltés volt, illetve az, hogy megpróbáljon egy olyan légkört teremteni én velem szemben személyesen, a kollégáimmal szemben személyesen, ami egy ilyen jogszerűtlen bűncselekményt elkövető csapatképét festi le. Van egy világos célunk, azt akarjuk, hogy Magyarország ne legyen bevándorlóország.
Mindenkit távol kell tartani Magyarországról, akik olyan dolgot akarnak csinálni, ami a magyarok érdekeivel ellentétes. A kormányfő azt is megígérte, hogy a fizetett aktivistákkal dolgozó civilek pénzügyeit az illetékesek nagyítóval fogják nézni. Ismerek szervezeteket, akik felfüggesztették a működésüket, mert nagyon féltek attól, hogy esetleg valami bántódás éri őket. Ismerek olyan szervezeteket, akiknek ott volt a migráns a nevében, de nevet változtattak azért, hogy kevésbé látszódjanak, és hogy ne legyenek célpont. Tehát, hogy ennek azért ilyen nagyon komoly ilyen bénító hatása volt, de hogy mi ezt így megvitattuk szervezeten belül, és azt mondtuk, hogy ez minket nem érdekel. Nagyon erősen megtapasztaltuk azt az mérhetetlen indulatot és gyűlöletet, amit a bizonyos emberekben, nyilván messze nem mindenkiben, de mégiscsak azért számos honfitársunkban ez a kérdés így felkorbácsol. És a csúcspont az volt, amikor a postán szart küldtek nekünk, rendesen emberi ürüléket, amiben még pluszban vicces volt, hogy valaki kibontotta a kézbesítés előtt. Kicsit vastag volt a boríték, biztos beledéztek, hogy mi van benne, de minden esetre ettől még a Magyar Posta kézbesítette a kibontást követően is. Persze most röhögök rajta, de hát akkor én néztem, hogy atyaisten. Először csak írunk ilyen brutális posztokat, aztán beszólogatunk, aztán szart küldünk. Ez egy nagyon nagy politikai felelősség, meg egy nagyon nagy társadalmi felelősség, hogy ezt a szellemet kiengedjük a palackból, hogy itt ember ellen fordulnak azért, mert az egyik segít a másiknak, és olyanoknak segít, akiket mi nem szeretünk, abból borzalmas dolgok lehetnek. A kormányülése most is tart, de a koronavírus helyzettel kapcsolatos legfontosabb döntéseket a kormány már meghozta. A kormány a mai napon az operatív törzs és a belügyminiszter javaslatára arról döntött, hogy rendkívüli jogrendet, vészhelyzetet hirdet az ország teljes területére. Ez a rendkívüli jogrend, a veszélyhelyzet a legszélesebb jogosítványokat biztosítja az állami hatóságoknak az eredményes védekezéshez. A kormány tanulva a korábbi migrációs válsághelyzet tapasztalataiból, azt tovább fejlesztve gyakorlatilag egy járvány veszélyhelyzetet jelent be. Ez 2022-ig tart, amikor is viszont az ukrajnai háború miatt háborús veszélyhelyzetet és egy picivel később energiaveszélyhelyzetet jelent be. Ez gyakorlatilag rendeleti kormányzást tesz lehetővé, tehát a parlamenti normális törvényalkotási ügymenetet felülírva tud a kormány gyakorlatilag törvénykezni. A felhatalmazást a kormány arra használja, hogy a saját hatalmának útjába álló különböző akadályokat kvázi antidemokratikus vagy jogállamot megkerülő módon félre tudja állítani. Amikor egy éjszaka semmiből a magyar közlönyben megjelentetett rendelettel lehet elvenni több tízezer tanárnak a sztrájkjogát, amikor ilyen rendeletben lehet elvonni magyar településeknek az adóbevételeit a különleges gazdasági övezet létrehozásával. Hogy helyi népszavazásokat ne lehessen tartani, bővülnek az átláthatóságot, a transzparenciát hátráltató intézkedéscsomagok, az önkormányzatok anyagi kivéreztetése is gyakorlatilag ilyen módon történik, a költségvetés is sokkal könnyebben egyik pillanatra a másikra folyamatosan rendeleti úton módosítható. Tehát, hogy 2020 után gyakorlatilag a kormány csúcsra járatta a 2010 utáni autoriter jogállamot leépítő tendenciáit, és ennek egy fontos laboratóriuma volt a 2015-ös menekültválság idején bevezetett válsághelyzet. 5 év után azért az már látszott, hogy kezd veszíteni az erejéből a migráció ellenes kampány, és szükség lesz valamilyen más ellenségképre, egy olyan más narratívára, amely ha nem is a nyomába tud lépni a migráció ellenes kampánynak, de legalább egy kiegészítő elemévé tud válni. Hogy Brüsszelben is értsék, no migration, no gender, no war. A gender ellenesség, háború ellenesség, migráció ellenesség, ez évek alatt gyúródott össze egy politikai üzenetrendszerré. Ugye a gender kapcsolódik a civil szervezetek elleni fellépéshez, ami kapcsolódik a menekült ellenességhez. Mind a kettőnél van valami külföldről szponzoráltság.
Kövér László nem csak a bevándorlás veszélyeiről, hanem a homoszexuálisokról is elmondta a véleményét, az egynemű párok örökbefogadását pedig az Index szerint pedofíliához hasonlította, ezekkel a szavakkal: erkölcsi értelemben semmi különbség nincs egy pedofil magatartása között, meg a között, aki ezt követeli. Mindkettő esetben a gyermek egy tárgy, egy élvezeti cikk, a kiteljesedés az önmegvalósítás eszköze. És hogy sikerült a mai matek dolga? Ja, az elmaradt, helyette jött egy előadó bácsi. És miről beszél? Hát, hogy vannak fiúk, akik lányok, meg lányok, akik fiúk. És azt mondta, hogy én is lehetek fiú, ha úgy gondolom. Ön támogatja, hogy kiskorú gyermekek számára nemi átalakító kezeléseket népszerűsítsenek? Mondja el véleményét a gyermekvédelmi népszavazáson április 3-án. Van egy jó hírem is, ha megengeditek, mert Ugandában a parlament egy LMBTQ ellenes törvényt hozott, tehát a bubukat, ha összeházasodnak, kivégzik. És akkor bejön ebbe a háború, ami szintén egy ilyen rajtunk kívülálló fejlemény, amiben mások bele akarnak minket kényszeríteni. A magunk fajta emberekre van szükség, akik nem hisznek a háborúban és az erőszakban, de hisznek a szeretet és az összetartozás erejében. Csak a béke, csak a Fidesz. Ezek a mások, ezek ugyanazok, akik a migránsokat is ide akarják hozzánk küldeni, és ugyanezek a mások azok, akik szponzorálják a civil szervezeteket, akik azért dolgoznak, hogy megváltoztassák az életmódunkat. 2022 az a zenitje ennek a narratíva gyártásnak, addigra ez az egész masszívan összeáll, és hát zenit abban az értelemben is, hogy a Fidesz népszavazásokon meg tudott szerezni több mint 3 millió szavazatot, de hogy a 3 milliós határt elérje egy országgyűlési választáson, erre korábban nem volt példa, és ez 2022-ben bekövetkezik. Egész jól nézünk ki. Egyre jobban nézünk ki. Talán még sohasem néztünk ki olyan jól, mint éppen ma este. Ennek a 2022 és 26 között működő kormánynak a fókusza az a gazdaságon van. Minden hülye láthatja, hogy a legfontosabb kérdés az a gazdaság lesz az előttünk álló 4 évben. Van egy gazdasági válság, ami részben abból fakad, hogy nem jönnek az uniós pénzek, részben szét lett osztogatva, részben szét lett lopva a költségvetés, hogy zajlik több mint 2 éve egy olyan megszorítás, ami sem a növekedést nem alapozza meg, sem a deficitet nem hozza helyre. Infláció, ezt nem is kell mondani, hogy a kormányzat gazdasági prognózisai sorozatban nem válnak be. Ami érdekes, hogy ebben az időszakban nem tűnt el a munkaerőhiány. A magyar gazdaságnak minden szegmensében hatalmas munkaerőhiány van. Magyarországnak a következő 1-2 évben szüksége lesz 500 000 új munkaerőre. Nyilvánvalóan a kormányon van egy nyomás a munkaadók részéről, hogy emberhiány van, és ezzel valamit kezdeni kell. Nem tudjuk azt megengedni, hogy azért, mert bizonyos populációkból behozott vendégmunkások egyes gazdasági munkaadók szerint jobb munkaerőt képviselnek, mint az itt még meglévő tartalék, a magyarországi tartalék, és ezért inkább őket hozzák be, ezt nem tudjuk megengedni. A magyar gazdaságnak elsősorban a magyar embereknek kell, hogy munkát adjanak. És ha ezt mind kimerítettük, na akkor beszéltünk a vendégmunkásokról. Ma határozhat a parlament a harmadik országbeli állampolgárok beutazására és tartózkodására vonatkozó általános szabályokról is, amely az idegenrendészeti szabályok szigorítását tartalmazza, valamint meghatározza külföldi állampolgárok Magyarországon történő tartózkodásának, munkavállalásának jogcímeit és feltételeit. A kormánynak politikailag ez egy nagyon érzékeny helyzet, ami miatt a mozgástere korlátozott abban, hogy egyébként mondjuk milyen mennyiségben elégítse ki ezt az igényt, ami a munkaadók részéről érkezik. Tehát amikor a gazdasági
növekedés ennyire fontos, tehát az ellátó rendszereknél ugye az újraelosztás nem nő, hanem csökken. Egyre idősödik például a magyar társadalom is. Akkor ilyen körülmények között a rendszer csak akkor marad fönn, hogyha komoly gazdasági növekedést ér el. Na most hogy lesz gazdasági növekedés a jelen körülmények között? Úgyhogy ezeknek a befektetőknek próbálnak olyan teret teremteni, amiben ezt tudják biztosítani. Tehát megpróbálják mindenféle eszközzel ezt a gazdasági növekedést mindenáron föntartani. Tehát én nem akarok vendégmunkás országot látni a hazámból, mint hogy migráns országot sem akarok látni. És ezért nem engedjük be a migránsokat, a vendégmunkást, meg annyit, amire szükségünk van. A migráció ellenes, de piacot nem kritizáló oldalnak a válsága bizonyos szempontból. Kiderül, hogy a gazdasági rendszer nem működik jelen körülmények között enélkül. Azt nyugodtan lehetne mondani, hogy a piaci nyitás okozta ezt a feszültséget, és akkor a piaci nyitással kellene valamit kezdeni. Erre azonban senki nem akar ránézni. A magyar társadalom többsége, köztük a fideszesek fele egyetért azzal, hogy a Fidesz valójában elárulta a korábbi bevándorlással kapcsolatos pozícióját azzal, amit a vendégmunkások behozatala terén képvisel. És nyilván az volt az elgondolás, hogy ez úgy eltűnik majd a fű alatt. Tehát egyrészt, ha nem mutogatják őket a tévében, másrészt ugye országszerte szétszórva jelennek meg, nem egy nagy tömegben. Egy elutasító társadalomban érkezik meg 9 évnyi migráns ellenes hergelés után, valószínűleg rosszul fogadják. Igazából ezt a kormány se kiköpni, se lenyelni nem tudja, hiszen szüksége van ezekre a konkrét munkás kezekre, és hogy van is ebből feszültség, és hogy ugye az állampolgárok azok számon kérik a saját fideszes képviselőiken, hogy mégis mi folyik itt. A közfelháborodás azért nem alacsony ezekben a kérdésekben, és ezt próbálja valahogy olyan szinten kompenzálni az Orbán kormány, hogy nagyon-nagyon drákói törvények közé próbálja az itt létüket szorítani. A migrációs nyomás nő, és ilyenkor szigorítani kell a jogszabályokon, amely világosan meghatározza, hogy ki milyen jogcímen tartózkodhat Magyarországon, és egy erőteljes, kikényszerítő, idegen rendészeti erőt is emögé helyez, hogy mindenkiről lehessen tudni, aki Magyarországon van, milyen jogcímen, mennyi ideig tartózkodhat itt, mert egyébként ellakják tőlünk az országot. Nagyjából olyan 100-120 ezer vendégmunkás lehet Magyarországon, hogyha az egész munkaerőpiac arányában tekintjük, akkor az egész V4-en belül még mindig Magyarországon van jelen a legkevesebb vendégmunkás. Tehát ez azt gondolom, hogy még mindig azt jelenti, hogy bár nagyon látványos a kommunikációs szinten a szembefordulás a korábbi tematikával, de mégis az látható, hogy még az első lépéseinél van a kormány ennek a vendégmunkás stratégiának. Hogyha a következő években ez egy országos problémává válik, akkor abból még egy nagyon robbanás közeli politikai téma is válhat a következő években. A magyar társadalomtudományos kutatások az elmúlt évtizedben szerintem elég világosan bebizonyították, hogy a magyar társadalom egy tökéletes táptalaja volt annak a migrációs kampánynak, amely 2015-től kezdve alakította a magyar közéletet. Ez egy már jelenlévő frusztrációk kivetítésének egy tökéletes témája, amely nagyban épít az egzisztenciális bizonytalanságokra, nagyban épít arra, hogy az emberek mennyire érzik azt, hogy a saját életük biztonságban van, akár anyagi szempontból, akár kulturális szempontból. Nem kellett kitalálni, hogy az embereket hogyan kell rábírni, hogy rettegjenek, hogyan kell rábírni, hogy gyűlöljenek másokat. És egy olyan társadalomban élünk, ahol nagyon sok ember él olyan szintű kiszolgáltatottságban, hogy nem lehet benne biztos, hogy másnap meg tudja venni a boltban a kenyeret. Az a politika, amelyik ezt kihasználja, felerősíti, az visszaél a lehetőségeivel. A politikusnak mindig van döntése, hogy használja ezeket a bennünk meglévő gyengeségeket, vagy megpróbál ezek ellen hatni, megpróbálja ezeket a lehető legkevésbé feléleszteni. Hát egyértelmű, hogy a Fidesz azt az utat választotta, hogy a
meglévő félelmeinket kihasználva próbálja a saját hatalmát a lehető legtovább fenntartani. Azzal, hogy gyakorlatilag polarizálta a közbeszédet, azzal, hogy gyakorlatilag csak a teljes elfogadás és a teljes elutasítás karikatúráira egyszerűsítette le ezt a beszélgetést, azzal azt lehetetlenítette el, hogy erről a 21. században mindenképp velünk maradó kérdésről a magyar társadalom értelmesen tudjon beszélni és döntést hozni. Hát szinte tényleg totálisan megbeszélhetetlenné tett mindent. A demokratikus politikában éppen az lenne a lényeg, hogy hát legalábbis a diskurzusok megnyithatóak, vannak bizonyos árnyalatok, amelyek lehetővé teszik éppen azt, hogy megfontoljunk más álláspontokat, netán éppen ezek révén változtassunk a saját álláspontunkon, és hát nem tudom milyen talajmélységig írtotta ki ennek a magvait is ez a kampány. A nüanszok, az árnyalatok, a finom megoldások, a finom hangolások, azok valószínűleg egy ilyen brutális évtized után szinte meg sem hallhatóak, vagy észre sem vehetőek. Én nem tudom elképzelni, hogy milyen lesz az a nap Magyarországon, amikor szembesülni fogunk azzal, hogy mi mit műveltünk. És persze mondhatjuk azt, hogy ezért a felelősség a magyar kormány terheli. És elsősorban, és leginkább természetesen ez így van, azokat, akik ezt kitalálták, akik ezt felépítették, akik több mint egy évtizeden keresztül ezt folytatták. De ebben nekünk is felelősségünk van, hogy ezt csöndben, halkan, néha hangosan, néha félve, néha egyébként lelkesen, de támogatjuk. És ezzel előbb-utóbb egyesével mindannyiunknak szembe kell majd nézni.